kereskedelmi egységbe el szeretnénk jutni. Hát ebben van egy piaci magatartást próbálunk tanúsítani, oda megyünk először, ahol nagyobb az érdekérvényesítő képessége a munkavállalóknak. Ha vele gondol, akkor egyszerű a mi DIY piacunk, a műszaki eladók, a hentesek, pékek, ők fognak először velünk találkozni, és sajnos a legkiszolgáltatottabbak, azok, akik egy millilit soron a feltöltést végzik, azok fognak a legkésőbb, hiszen őnekik annyira kicsi az érdekérvényesítő képességük, hogy nem tudnak csatlakozni, és nem is mernek hozzánk csatlakozni. Mielőtt létrejött volna a kész, milyen egyéb szakszervezetek mozogtak ezen a területen? Mondjuk konkrétan csak az ön áruházában volt a tudomása arról, hogy valaki itt vagy ott szakszervezet, nem azért, mert hogy megvallatta vagy kivallatta őket, hanem egyszerűen csak a tudomására jutott, vagy nem volt, semmiféle érdekvédelem nem volt? Magában az áruházláncban igen, 2 is volt, 2 szakszervezet is működött, a KASZ és a KDFS, hát a 2 egy nagyon eltérő utat jár be. Én azt tudom mondani, hogy azért kellett nekünk külön szakszervezetet, mert egyikhez se szeretünk volna csatlakozni. Nem jól tették a dolgokat? Mondhatjuk, vagy olvashatom ki a szavaikból ezt, vagy ez legyen az én véleményem? Nem szívesen véleményezzük egymást, de ha valaki 110 éves múltra büszke, és egy áruházláncnál, ahol 15 éve tagokkal rendelkezik, egyetlen egy eredményt se tud felmutatni a plakátjain, akkor nekem az azt jelzi, hogy ő nem érdeket védett, hanem tagdíjat gyűjtött. Amikor arról beszélünk, hogy szétzilálhatják el, megölhetik egy csecsemő, korábban ezt a szakszervezet bizakodó volt, és ez lejön a programjukból is, mert egész hosszú távú programuk van. Már ebben a mai világban hosszúnak nevezhetjük, hogy 2020-ig szólóan, amikor azt mondja, hogy 2020-ra késznek egy olyan szervezetnek kell lennie, ami mondjuk így, ha röviden akarom összefoglalni, akkor biztonságot ad a dolgozóknak, elsősorban is mondjuk a tagoknak, de nem csak a tagoknak. Így van. Hát mi eleve úgy gondoltuk, hogy ez nem egy rövid távú küldetés, azzal is számoltunk, hogy az elején lesznek buktatók, lesznek ellenlábasai. Az ellenlábasok sajnos nem csak a munkaadók részéről vannak, hanem a partner szakszervezetek sem partnerek. Hát az alulunk történő kiszervezési próbálkozás, ez egy nagyon érdekes történet volt az OBI-n belül, hiszen a legnagyobb tagsággal rendelkező áruházban megjelent a másik szakszervezet is nagyon erősen próbálta meggyőzni őket, hogy lépjenek át. Ez egy érdekes együttműködés. Mi úgy gondoljuk, hogy nem ezt az együttműködést kéne erősíteni, de mi járjuk a saját utunkat. Átléptek egyébként? Nem, egyetlen egy ember sem. Azt akarom kérdezni, hogy meg szabad-e kérdezni, meg szabad, mert persze, hogy meg szabad, de hogy hányan vannak a kézben, vagy ez üzleti titok? Nem üzleti titok, most értük el a 100-as létszámot. Ez jó vagy rossz? Van még mit fejlődni? Van. Február 13-a óta nézve az eseményeket, hogy akkor jegyeztek be minket, amikor elindultunk a 10 alapítótaggal. Ez egy szép eredmény, főleg, hogyha a körülményeket is hozzávesszük. Tehát akkor ne üljön nyugodtan a menedzsment a babérjain, hogy önt kirúgták, és egyelőre nincs ott az áruházban. Lassan-lassan megkapaszkodik a szakszervezet, az OBI-n belül legalábbis a kész. Még visszakanyarod egy picit a családra, említett, hogy ön valószínűleg, hogy ha nagy vonalban nézi az eddig életútját az OBI-nál, nem tenne másként most sem. Mit szól a felesége ahhoz, amit tesz? Mert gondolom azért nem mindegy, hogy ő mit mond, most ez nem mindegy. A feleségem az egyik legnagyobb támogatóm. Ő így szeretett meg, így fogadott el, ő így ismer. Neki az lenne furcsa, hogyha ha reggel tényleg nem az az ember kellene föl mellőle. De akkor ez azt jelenti, hogy ön már korábban is egy ilyen szervezkedő típus volt? Nem szervezkedő, de úgy fogalmaztam egyszer, hogy a küldetéstudat biztos, hogy megvan bennem. Nekem már 2 év az első híre, amikor a gazdasági válság megérintett minket, és a barkácspiac egy kicsit gyengébben teljesített, és amikor elbocsátásról került szó, akkor még nem szakszervezetként, de én rögtön írtam a menedzsmentnek egy nyílt levelet, aminek a hatására nem is történtek elbocsátások. Ez nem új keletű. Amikor mi beszélgetünk, még május 31 van, június 2-án lesz a tárgyalásra, és a kedves nézők 3-án láthatnak bennünket, tehát most mondjuk így, hogy jósolhat, de a nézők akár már tudhatják is az eredményt. Mire számít ezen a június 2-ai tárgyaláson? Egy fordulóban legyőzheti az OBI menedzsmentjét, vagy hosszabb harcra kell készülnie? Önnek is, a családjának is. Én úgy gondolom, hogy hosszabb harc lesz, és egész biztos vagyok benne, hogy vissza fogok kerülni, de abban is biztos vagyok, hogy ez több fellebezés árán fog, és nem az mi részünkről. Király Kálmán, köszönöm, hogy itt járt nálunk, szerintem visszatérünk majd még erre a témára. Sok sikert önnek és hát az OBI-s dolgozóknak is. A nézőknek